Volt a motiváció, hogy megszerveztétek ezt az egész eseményt? Konkrétan a mai napnak a motivációja az mindenképp az, hogy adjunk a pedagógusoknak is egy olyan alkalmat, amikor picit ők is megpihenhetnek, rájuk is esik némi figyelem, és én azt gondolom, hogy ma pedagógusnak lenni nagyon nehéz műfaj, folyamatosan túlterheltek, és hát teljes embert kíván az a szolgálat, amit ők nap mint nap csinálnak. Talán nekik van a legkevesebb lehetőségük feltöltődni. Ugye a fő motivációnk az, hogy nekik egy ilyen kapcsolódást a jelennel, a belsőjükkel, egy erőforrás feltöltést támogató délután szervezzünk. Hogy az volt bennem, hogy nem csak bennem, van a munkatársaimban, a csapatunkban, hogy jó lenne egy olyan programot szervezni, amiben egyszerűen csak így adunk a tanároknak. A tanári munka az nagyon sokat abból áll, hogy így odafigyelsz egy másik emberre, figyelmet adsz neki, próbáld kitalálni, hogy mi az, ami az ő javára válik, szeretetet adsz, az idődből adsz, de néha kell az, hogy az ember egy kicsit így tudjon töltekezni, és ne az legyen, hogy valami továbbképzés, ahol tanulni kell, jegyzetelni kell, hanem egyszer csak idén a pedagógus egy kicsit így kikapcsolódik, hogy úgy van ott az iskolában, hogy nem dolgozik, hanem csak úgy van, és jól érzi magát. Ez volt így a fő motiváció, és akkor jött a gondolat, hogy jó, akkor tegyük a két fél év közé, amikor egy kicsit talán így meg lehet pihenni.